Na sziasztok srácok, ebben a mai videóban elhoztam Abigailnek kérdéseket. Help me. Jó, Szóval átmegyek teszem. spectator módba és nézlek téged. Milyen színű a hajam? Hát, barna? Hát ez... Igen. Szeretek táncolni, énekelni? Igen. De várjál már, hogyha rosszat nyitsz, akkor bele kell, muszáj bele Jó. kell menned. Szeretem És a újra kezded. csatokat? Nem? Tö-dö-dö-dö. Túlesem, haha. Haha. Engedj. Jó, mindegy, jó, most egy checkpointot adok egyszer. Szóval akkor elfogadom. Jó. Nyitva hagyom a Elfogadom ajtókat. De A vége a legjobb barátnőm? Nem. Hát igen. Még a kedvenc színem lila. Mi a Robloxban a tabletemen a nevem, amit ingyen meg lehet változtatni? Cute girl. Fú. Van háziállatom? Van. A kis Brada. Oké. A háziállatom? Kutya vagy macska? Kutya. macska. Milyen fajta a kutyám? Yorkie. A Chihuahua nem lehet. Mi a neme a kutyámnak? Szóval, hogy fiú vagy lány. Azt nem mondom. Lány. Woohoo! Na, ezzel tudom. Aha, itt van föld. Szö? 2 perces Na, szóval. lett az a videó. Na, akkor ennyi. Csinálhatunk hozzá egy akasztófást is. Oké, akkor sziasztok. De még csak ezen az oldalon. Meg ma elköszön. Ja, sziasztok srácok. Na, csá. Azt szóval mondjuk